Sziasztok! A nyár első igazi gyümölcstermése nálam az a ribizli, és hát látjátok, hogy viszonylag sok ribizli termésem van ezen a bokron, és a másik kettőn is, és most bizony-bizony én ebből lekvárt fogok készíteni. Egyszer már bemutattam nektek, hogy hogyan készítek ribizli lekvárt, és azóta változott egy kicsit a recept, és változott a metodika. Ezt szeretném bemutatni, hogy hogyan tudsz még finomabb, még jobb ribizli lekvárt készíteni. Na hát ennyi ribizli lett. Most a következő lépés, hogy ezektől a száraktól megszabadítsuk a ribizlit, mert ez nem jó, hogyha belefőzzük a lekvárba. Nem nagyon látszik, de van itt egy viszonylag nagy vájling, az úgy félig tele van ribizlivel. Nagyon nem kell megijedni, hogy egy kis szára rajta maradt a ribizlin, mert így is úgy is le fogjuk majd szűrni, és ez gondot nem okoz, de most első lépésben, most, hogy leszettem a száráról, megy a mosogatóba is át fogom öblíteni, hogy a port is lemossam róla. Most pedig lassú tüzön, semmi vizet nem tettem alá, elkezdem főzni. Nincs benne cukor, nincs benne semmi, tényleg csak maga a ribizli, és elkezdem főzni. Egy jó 10-15 percet fogom most szerintem tenni, amíg a benne lévő szemek elkezdenek széttöredezni, mert most jön a különbség az előzőhöz képest. Nekem az a célom, hogy most magtalanítsam a ribizli lekvárt, hogy ne legyen benne mag, és úgy tegyem el. Viszont nagyon-nagyon fontos, hogy a ribizlibe magba lévő pektin az kikerüljön, hisz ettől lesz majd finom zselés állagú, mert ha most nem főzném fel maggal együtt, akkor kellene valami, hát nem is mesterséges, de valami pektint beletenni, amivel tudom biztosítani a zselés állagát a ribizli lekvárunknak. Szóval most egy kicsit játszunk vele, megfőzzük, és lesz belőle egy ribizli szirupszerű állapot. Jó, vissza fog esni körülbelül a felére különben. Elkezdett forni, és látjátok, hogy a magok elkezdtek kijönni a ribizli szemekből. Hát most annyi dolgunk van, hogy még egy kicsit tovább főzzük, hogy teljes egészében szét tudjuk főzni a ribizli szemeket. De természetesen a magban lévő pektinre szükségünk van, szóval most óvatosan kevergessük. Eltelt körülbelül 10 perc, látjátok, nagyon-nagyon szépen, hát szétfőtt ez a ribizli, néhány szem még azért van benne, de most jön az, hogy át kell szűrni. Egy mozdulattal átöntjük, és bízunk benne, hogy a lehető legtöbb magot felfogja. Utána fogunk egy kanalat, és átpasszírozzuk a dolgokat, amennyire lehet. Bízunk benne, hogy a lehető legtöbb pektin is belekerült, és nem kell feleslegesen majd bármilyen sűrítőt használnunk. Ha ebben nem vagy biztos, érdemes dermedés próbát folytatni, végezni, kicseppentesz egy csepp lekvárt, és hogyha megdermed, akkor az üvegbe is meg fog dermedni. És látjátok, viszonylag gyorsan el lehet választani a húsától, most, hogy így felforrt a magokat, meg természetesen esetlegesen bennmaradt száraktól is. Ezt a magot meg ki lehet tenni a komposztba. Semmi olyan nincs benne, ami káros lenne a komposztra. Maximum kikelhetne belőle némi ribizli, de nem fog, mert már felfőztük, és minden csíraképességét elvesztette. Most jön talán a leglényegesebb dolog, le kell mérni, hogy mennyi ribizli lekvár alapunk lett, mert ennek függvényébe kell meghatározni, hogy mennyi cukrot teszünk bele. 1890 g, ez azt jelenti, hogy 1 kilóhoz kell 300 g cukor, ezért azt mondom, hogy ez az 1900 g-hoz kellene körülbelül 500 g cukor. Nem nagyon szoktam dekárat pontosan kimérni, főleg azért nem, mert én édesítőszert használok, és mivel én édesítőszerrel csinálom, ezért nálam egy kicsit mások lesznek a mennyiségek. Most belerakom az édesítőszert, belerakom a vaníliás cukrot, kilónként egy tasak vaníliás cukrot, méghozzá ezt a 8 g-os vaníliás cukrot, és rakok bele kilónként egy csapott teáskanálnyi fahéjat, és bízok benne, hogy nagyon gyönyörűen össze fog állni, és utána beletöltöm az üvegekbe. Ha kicsivel több cukrot tesztek bele, akkor sincs semmi probléma. A ribizli elég savanyú, szóval elvisel akár
6-700 g cukrot is, azaz kilónként ezt a 300-350 g-ot is el tudja viselni. Nincs vele semmi probléma, egy kicsivel több cukrot tesztek bele. Látjátok, nagyon szépen elkezdett forni, most már kész is vagyunk, és meg kell tölteni az üvegeket. Én vissza is veszem a hőfokot, és félreteszem a kanalat. Szerencsére nem habos, és egy töltsér segítségével elkezdem megtölteni először a kis üvegeket, mert ezek ilyen ajándékok lesznek. Amennyire lehet, ezt is csurig töltjük, és utána rátesszük a fedőt. Ha nem vadonatúj az edény, hanem használt, akkor érdemes használni celofánt. És utána fejre fordítjuk, és így hagyjuk. Félre tesszük, még az összes többit is megtöltjük. Szóval ez a kettő, ez, mint mondtam, ajándék, ezért őket készítem el először. A hőfok, amikor a hőfokon van a ribizli lekvárunk, fertőtleníteni fogja az esetlegesen benne maradt csírákat is a befőttes üvegünkbe, de a befőttes üvegeket én nem sokkal a ribizli lekvár főzés előtt fertőtlenítettem sütőbe, 80-85 fokon, fél órán keresztül bent tartottam, így tökéletesen le tudjuk fertőtleníteni a befőttes üvegünket, meg még a tetejét is. Így tökéletesen tudjuk akár évekre tartósítani, tartósítószer nélkül a lekvárunkat. Képzeljétek el, az én barack lekvárom már idestova 3 éve van bent a spájzba, egyszer csináltam 70 kg barack lekvárt, hát most arra fogy el, és még mindig ehető. Már az állaga nem túl szép, eléggé meg van barnulva, és emiatt egy kicsit már nem olyan gusztusos, de az ízével nincs probléma. Na hát ennyi lekvárt sikerült kifőznöm ebből a közel 2 kilónyi ribizliből. Ez a kettő, ez a kicsi, ez ajándék, az a maradék, ott a tetején, az nem kerül dunszba, de az összes többi az dunszba kerül, és mint látjátok, ez mindegyik egy kicsit most meg pupos, és most, hogy a dunszba fogom rakni, az a lényeg, hogy ez így behorpadjon. Ez holnapra nagy valószínűséggel meg is fog történni, mert egy vákuumot kell létrehoznunk. Emiatt is szükséges, hogy száraz dunszba tegyük, körülbelül 24-48 órát. Igazából, amikor eszünkbe jött, olyan 48 óra múlva meg ki lehet tenni, és föl lehet rakni a polcra. Mindenkinek javaslom, hogy csináljon ribizli lekvárt, főleg így ezzel a szűrős, fahéjas módszerrel. Szerintem fenomenális. A hozzávalókat mindenképpen beleteszem a leírásba. Elindult a kerti szezonnak a befőzős része, mindenkinek csak javasolni tudom, hogy amit lehet főzzön be, és télen ebből csemegézzen, mert a saját kertünkbe termelt ribizli, lekvár, vagy éppen gyümölcsnél nincsen szerintem egészségesebb. Ha hasonló tartalmakra kíváncsi vagy, iratkozz fel, mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, jó befőzést, sziasztok!